pihenni tér. Álmodjunk mindig szépeket, mert úgysem tart sokát a gyorsan elszálló éveket. Tegyük még boldoggá. Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb kincs. Ennél szebb szó, hogy szeretet, a nagy világon nincs. Az élet úgyis tovaszán, magába száll. Szeressük egymást, gyereket, hisz minden percét kár. Az élet egy színes álmodás, mely egyszer véget ér. A sír lesz a végső állomás, szív pihen. Álmodjunk mindig szépeket, mert úgysem tart soká a gyorsan elszálló éveket. Tegyük mi boldoggá. Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb. Szebb szó, hogy szeretet, a nagy világon nincs. Az élet úgyis tovaszán, a sír magába zár. Szeressük egymást, gyereket, hisz minden percét. Mondjunk mindig szépeket, hisz úgysem tart soká a gyorsan elszálló éveket. Tegyük mi boldoggá. Szeressük egymást, gyereket, a szív a legszebb kincs. Ennél szebb szó, hogy szeretet, a nagy világon nincs. Az élet úgyis tovaszál, a sír magába zár. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percét. Hisz minden percét kár. Hisz minden percét kár. Köszöntöm a kedves rádió hallgatókat, a Joker Rádiót hallgatjátok, a mikrofonnál pedig a Sufit. 19 óra 36 perc, és a ma esti vendégünk Dodi Mihály lesz. Szeretettel várjuk őt, és hamarosan itt lesz velünk. És megyek is tovább a dalaival. A következő dalnak a címe Hacacáré. Szól ez a finom uriklu, ha botrán lesz mai. Hallgass, mint aki semmiről sem tud, mosolyogjunk csendben csit. Otthon mérgesen visongol, itt meg édesen vigyorgol. Így még nem mulatunk, jó a hangulatunk, megvan rá az ok. Kellene ma éhen egy kis hadd száré, hadd szacáré, hadd egy
drágám, miért vagy máli? Hilesi a néhod ingyen, csipkés kis háló inget, ha valaki pajkosan tekint rád, a végén menden jár. Nem szól, de a szeme fenyeget, tudom, ebből baj lesz már. Rángot rám, szinte vele remegek, de ha nézek, cseszont jár. Én ezt nem bírom sokáig, kik a lápen bokáig. Ők meg tapsikolva nézik, majd visongva kedvünk, miért oly víg. Kellene ma éjjel egy kis hadszáré, hadszacáré, hadd legyen a szám a szádé. Drágám, miért vagy máli? Kilesi a néhod ingyen, csipkés kis háló inget, ha valaki pajkosan tekint rád, a végén menden jár és tánc! Kinesi a néhold ingyen, csipkés kis háló inget, ha valaki fajkosan tekint rád, a végén menden jár, a végén menden jár, a végén menden jár, a végén menden jár. És a hadszacárét hallottuk, és már nem vagyok egyedül. Itt van velem Dodi Mihály. Szia, Misi, szép estét! Sziasztok, szép jó estét kívánok minden Joker hallgatónak és nektek is. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívást, és ma este itt vagy velünk, és megismerhetünk téged közelebbről. Én köszönöm a megtiszteltetést, hogy itt lehetek köztetek. És közben már itt a Facebook oldalon fotók fotóhátán rólad. Igen. Nem tudom, hogy láttad-e. Igen. A hallgatók készültek. És kezdeném is az elején, gyerekkorodtól zenélsz? Vagy hogy indult ez nálad? Nem gyerekkoromtól zenélek tulajdonképpen. Én mindig is szerettem a zenét tulajdonképpen, de középiskolás koromtól kezdtem el itt zenélni, így énekelgetni. Én pedagógiát végeztem, nevelői szakon, szóval nekem ilyen végzettségem van, hogy óvoda és iskola részlegen vagyok nevelő. Ezzel a szakkal végeztem érettségivel. Na és volt egy ilyen szak, hogy kellett választanunk. Hát én választottam a zenét, és zenén belül választottam a hegedűt. Aha. Csak egy volt a bibi, hogy hegedűre nem jelentkeztek elegen, ezért átkerültem zongorára. És a zongoránál tulajdonképpen az éneket is tanultam. Itt fejlesztettem ki a hangomat olyan szinten, amilyen szinten most hallható. Hát nagyon szép hangod van, gratulálok. Nagyon szépen köszönöm. És még mindig nevelőként dolgozol? Sajnos nem. Nem, mert elkezdtem helyettesítgetni így környező falukba, városokba, és nem volt olyan hely, mert tulajdonképpen még az idősebb korosztály ez mind bent van. Nem volt lehetőségem arra, hogy én ebben a szakmában elhelyezkedjek, úgyhogy abba maradt az egész dolog. Uh-huh. Sajnos. És mikor 10 évesen elkezdted, alakult egy zenekar? Vagy csak így szólóba? Nem, én így szólóba. Nekem nem volt sohasem zenekarom, mink középiskolában, amikor én szeretem a zongorát. Középiskolában volt ilyen kör, és ilyen csajok körében, mert rengeteg lány volt tulajdonképpen ezen az iskolán, mert nem csak fiúk voltak, hanem lányok is többnyire. És volt szerencsém olyan osztályba kerülni, ahol imádtak énekelni. Akár lányokról volt szó, akár fiúkról. És így énekelgettünk közösen. Aha. De így fellépésekre nem jártam tulajdonképpen, szóval ez csak ilyen hobbi szinten kezdődött el. Jól szórakoztunk, bánatunk volt, akkor leültünk a zongorához, és akkor na gyerünk, játszunk valamit. És persze otthon, egyedül is. És itthon, igen, persze, természetesen. És hogy jött ez az ismertség, hogy mi ismerünk téged? Mert tévében is láttunk. Ez az ismerettség, én szerintem itt a Facebook oldalon alakult ki. Van rengeteg rajongóm. Tulajdonképpen engem Tolnai András
Magyarország Nóta királya fedezett fel. És amiért ő volt? Borzasztó hálás vagyok neki. És ő és volt? Ezt is itt Facebookon keresztül. Aha. Mert én bejelöltem őt, megtetszettek a dalai, az előadási stílusa, és rögtön szíven kapott az egész dolog. És akkor szerénységemre írtam neki egy levelet, egy e-mailt, hogy lenne szíves, hogyha az idejéből engedi, meghallgatni egy fölvételt, amit föltettem a Facebook oldalamra. Ez egy saját készítésű videó volt, és karaoke alapról énekeltem. Na és akkor ő erre visszaírt nekem, hogy igen, van benne tehetség, gyere föl Budapestre, és akkor megbeszéljük a dolgokat. Innen kezdődött az egész, szóval ő fedezett föl engem tulajdonképpen, és elkezdett velem foglalkozni, órákra jártam hozzá. Ezután bekerültem Budapestre, van a 7. kerületben egy olyan nevű hely, Piros Pont. Uh-huh. Ez Budapesten található a 7. kerületben, még pedig a Dob utcában, 65-ös szám alatt. Ide jár mai napig is Tolnai András vasárnaponként, minden hónapban, azt hiszem két hetenként van egy ilyen összejövetel a rajongók részéről. Uh-huh. És oda vitt el engem bemutatni. És ott elkezdtem énekelni, ott indultam két alappal, itthonról készültem két alappal, befogadták, megszerettek, és azóta folyik ez a dolog. És milyen évet írtunk, amikor Tolnai András felfedezett téged? Milyen év volt? Hát most... Egy-két éve, vagy hogy volt ez? Egy-két éve, igen, mert most vagyok két éve a pályán. Tulajdonképpen. Ez a második évad, hogy a pályán vagyok. De van is gyorsan egy kérdés, ezt meg is kérdezem tőled, a Tóth Igen? Évike kérdezi, és pont ide illik. Szeretném kérdezni, hogy a Piros Pontba énekelsz-e még? Jársz még most is föl? Ha időm engedi, akkor föl tudok menni, igen. Előtte meg szoktam beszélni a klub vezetőjével, aki egy borzasztóan aranyos asszony, és úgy hívják, hogy Gertrud, akinek nagyon sokat köszönhetek, mert tulajdonképpen ő általa énekelhetek ott. És mikor így időm engedi, ha el tudok szabadulni itthonról, akkor örömmel megyek, mert otthonomnak tartom ezt a helyet. Uh-huh. Rengeteg embert ismertem meg, rengeteg ismerősöm van onnan, akiket borzasztóan szeretek. És most ismertebb lettél Szlovákiában, mert ugye ott élsz. Voltak Igen, én itt élek Szlovákiában tulajdonképpen, és innen járok föl Budapestre. Volt már azóta a Szlovákiába fellépésed? Mióta ismert lettél? Még nem. Egyelőre még itt otthon, hazámban még nem volt. De remélem a közeljövőben, hogy lesz. Többnyire így Budapestre kérnek föllépéseket, most is vannak. És hát, ha már itt vagyunk a föllépéseknél, akkor itt el is tudom mondani, hogy most április 11-én megyek Budapestre föllépni. Mégpedig a 10. kerületbe Széchenyi István általános alapiskolába fogok föllépni. Ott lesz egy ilyen rendezvény a magyar íróknak és költőknek lesz valamilyen ilyen ünnepség. Uh-huh. És akkor ott fogsz fellépni? Igen, ott fogok föllépni. Utána Tatára fogok készülni egyik kollégámhoz április 24-én. Meghívott magukhoz Tatára, igen. És ezt a illetőt úgy hívják, hogy Csibész Miki. Nagyon fantasztikus előadó. Na. Szintén gyönyörű, szép dalai vannak, és ő hívott meg magához. És ő is lágereket énekel, vagy ő milyen stílusban? Igen, ő is lágereket énekel. Te mulató stílust énekelsz, nem? Vagy csak sláger? Egyelőre nem próbálkoztam mulató stílussal, de viszont közel áll hozzám, és a közeljövőben igen, fogok énekelni mulatós dalokat is. Sőt, szeretnék egy cseppet belemélyedni a roma dalokba is, mert ezt is érzem magamon, hogy meg tudnám csinálni. Aha. És szeretném megcsinálni tulajdonképpen. Van-e saját dalod? Saját dalom nincsen, de viszont... Van egy kollégám, úgy hívják, hogy Zsigara Zoli, aki rögtön, mikor jó múltkor beszélgettünk arról, hogy írok-e saját dalokat, hát nem. Ő erre a kérésre kapott az alkalmon és írt nekem, hogy ő szívesen írna nekem dalokat. Szóval most Zolival összedolgozunk,
ő már le is küldte nekem a dalok szövegét, és most arra várunk, hogy össze tudjunk jönni, egyeztetni, és akkor elkezdődik egy újabb CD-nek a előállítása. A Nyuszi meg még hangszerelni kell ez egész dolgot. Akkor a Nyuszi nem hozza ezt még el nekünk. Ezt még nem, egyelőre nem. De mihent készen lesz, be fogom jelenteni, és ki fogom hirdetni. Köszönjük szépen. Úgyhogy nagyon, nagyon örülök annak, hogy az Olival össze tudok dolgozni, és tudja a lelki világomat. Mi rengeteget beszélünk azóta, amióta megismerkedtünk rajtatok keresztül. Tulajdonképpen a Joker Rádión keresztül. Nagyon jó barátság alakult ki köztünk, és mindennapos dolog, mikor mi beszélgetünk, egyik a másikra ráír, és akkor ő megkérdezett tőlem tulajdonképpen, hogy miről szóljanak ezek a dalok. Elmondtam neki a történetet, elmondtam az életem történetét, és ő úgy belalant a lelkembe. Szóval ihletet adtam neki a íráshoz. Hát örülök neki, hogy részese vagyunk a ti barátságotoknak. Én is örülök, hogy összehozott vele a sors. És veletek persze, természetesen. Láttam, hogy Budapest TV-nél is volt fellépésed. Igen, volt a Budapest Európa Televízióban is fellépésem, ez pedig úgy történt, hogy én ezen a helyen, a Piros Pontban megismerkedtem egy csodálatos előadó művésznővel, akit úgy hívnak, hogy Horváth Gyöngyi, és ő Magyarország koronázott Sanzon királynője, és az ő szeretete által jutottam el a Budapest Európa Televízióba. Amit szintén nagyon köszönök neki is, mert köztünk is nagyon jó barátság alakult ki, rengeteget segített. Példaképpen nézek föl rá, és végig kísérem egész életemen keresztül, mert amennyit ő és András adott nekem, az egy olyan hatalmas ajándék, amit nagyon ritkaság, hogy megkap az ember. Ilyen segítő kezet, amit ők nyújtottak nekem. Amiért borzasztóan hálás vagyok nekik, és innen köszönöm, és elismerem mind a kettőjük munkásságát. Mint a Horváth Gyöngyi művésznő munkásságát, mint pedig Tolné Andrásét egyaránt. Számomra ők ikonok. Így igaz. És jött egy kérdés. Igen? Benne Melindától, úgyhogy akkor ezt tett fölteszem ezt a kérdést, és utána tovább megyünk a zenével. Igen. Írja, hogy Misi, van egy kérdésem. Nemrég láttam itt a Facebookon, hogy egy szomorkodó barátodat próbáltad vigasztalni. Ez nagyon megfogott, mert ugyanis a saját élettörténeteddel vigasztaltad. Ha gondolod, elmondhatod szavaiddal, amit írtál akkor. Köszönöm nagyon szépen, mert ebből sokan megismerhetnek téged. Hát igen, én gondolom, hogy ő mit mond. Igen. Van egy élettörténetem, amit tulajdonképpen az én életemről szól, és mivel ő szomorú volt, így elmondtam neki, hogy nem kell szomorkodni, és nem kell búslakodni, mert az ember élete során nagyon sok minden megtörténik vele, de viszont elmondtam neki ezt a történetet, és elmondom persze természetesen nektek is, és a hallgatóknak is. Én tulajdonképpen egy örökbefogadott fiatal ember vagyok, aki 81 májusában jött a világra. Volt rá lehetőség az édesanyjának, hogy bele lehessen, de az édesanyja ezt nem tette meg. Az édesanyám engem elhagyott, mégpedig születésem után egy héttel. Ott hagyott a kórházba. Nem élt a lehetőséggel, én ott maradtam, csecsemő otthonba kerültem, és másfél évig tartózkodtam ebbe a csecsemő otthonba, Besztetce bányán, ami szlovákul Banská Bystrica. És eljött egy szép nap az életemben, mikor nevelőszülőkhöz kerültem. A nevelőszüleim, akiknek borzasztóan hálás vagyok érte a mai napig, és nagyon szeretem őket. Elnézést, csak egy kicsit... Semmi baj. Megható. Ők fölneveltek engem, kitanítattak, becsülettel, tisztességgel, és felcseperedtem, fölnőttem mellettük. Volt egy időszak az életemben, amit nagyon nehezen viseltem. Mégpedig eljött egy olyan időpont, mikor a nevelőszüleimnek el kellett mondani tulajdonképpen azt, hogy én nem vagyok saját vérükből, hanem engem örökbe fogadtak. Egészen eddig minden rendben volt, és ezután megváltozott minden.
nem tudtam feldolgozni egy egyszerűen azt, hogy nem éreztetem az igazi anyai szeretetet, amit a nevelőszüleim tulajdonképpen megadtak nekem. És ezt átvészeltem, elfogadtam, akkor jött a életembe egy következő nehéz pont, mikor minden embernek ki kell váltani a személyi igazolványát, mikor elérje ezt a bizonyos időt. Hát én elmentem az anyakönyvi hivatalba, kiváltottam a személyi igazolványomat, és akkor valami ok folytán valami elíródott, nem tudom pontosan, de nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy álltak hozzá. Az illető hölgy, aki ott volt az anyakönyvi hivatalban, ő rámordított, és azt mondta, hogy én nekem erre ehhez semmi jogom, hogy én tudjam, hogy ki vagyok, mi vagyok, hogy vagyok. Ebből én úgy éreztem, hogy hát most akkor én valamilyen söpredék lennék, vagy akkor én nem vagyok egész ember, hogy én örökbe lettem fogadva. Hát becsaptam magam mögött az ajtót, és ordítva, sírva, fakadva rohantam végig a városon vissza az iskolába, mert akkor tulajdonképpen iskolába egy óráról kéreckedtem el. Leültem, mikor beértem az iskolába, könnyekkel szemembe, leültem a tanári asztal mögé, és magamba roskadtam. Elkezdtem sírni, és akkor bejött az osztályfőnököm, mert szóltak neki, hogy Dodi rendkívüli magán kívül van, sír, zokog, nem tudjuk, mi van vele, hogy jöjjön, hogy vigasztalja meg. Hát az osztályfőnököm az órájáról rögtön átfutott a mi osztályunkba, és megkérdezte tőlem, hogy mi van, mi bajod van, mi történt. És akkor én fölnéztem könnyes szemekkel, és akkor azt mondtam, hogy én nem vagyok egy senki. Hát osztályfőnököm fölhívta édesanyámat, hazajöttem, kisírtam magam, túltettem magam rajta, és édesanyám, amikor elment a nevelő, szóval ebbe a intézménybe, csak annyit mondott a hölgynek, hogy ne én tőlem kérjen elnézést, mert a hölgy már utána ugyebár elnézést kérte én édesanyámtól, mert a nevelő anyámat édesanyámnak tartom, és az is marad, hogy nem őt tette tönkre lelkileg, hanem engem. Hát igen. Nem jött rá a válasz, és azóta sem, hogy miért mondta ezt akkor, de viszont felemeltem a fejem, és azt mondtam, hogy az élet megy tovább, történt, ami történt, nem lényeges. Igen. Szóval sokszor soknak mondom, hogy ha szeretetről van szó, akkor én tudhatom, hogy mi az a szeretet. Mert én azt a szeretetet, amit a valódi édesanyám nem adhatott meg nekem, azt valamilyen módon át tudtam érezni a nevelőszüleim által. Igen. Szóval igen, ezekre a kérdésekre még akkor kerestem a választ, de már most ezután nem keresem. Igen, és van egy csodálatos családod. Igen. Utána volt egy olyan dolog, hogy beszélgettem, így mondom, hogy a Jóistennel, hogyha már nekem nem adatott meg, akkor szeretném őt megkérni arra, hogy adjon nekem áldást, hogy legyen két gyermekem, akiket én föl tudok nevelni, mint saját szülő. Hogy neki ilyen örökbe fogadnom, és megadta. Úgyhogy én hálát tudok adni neki csak azért, hogy nekem két csodálatos gyermekem született, a feleségemnek is hálát tudok adni, hogy a mai napig mellettem áll, szeret, becsül, tisztel, és ő az a bizonyos pont az életemben, aki ezen a pályán rugdos. Mert volt egy olyan időszak, mikor azt mondtam, hogy befejezem, nem csinálom tovább. Azt mondta, hogy nem. Neked ezt csinálnod kell. A gyerekeid szeretik a dalaidat. Tudod nagyon jó, hogy itt ugrandoznak mögötted. Már ismerik a daloknak a szövegét, itt énekelnek veled. Neked ezt folytatnod kell. Szóval én ilyen lelkerőből megújulva, felújulva, neki kezdtem ennek a pályának. És tudom nagyon jó, hogy a szeretetem által, a dalaim által én a szeretetet osztom. Igen. Szóval nem szabad búslakodni. Hát nem, nagyon nem. És sikerült most is megkönnyeznem, mint múltkor az írásodat, mert én azt végigolvastam. De sok rossz, hogy az élet kárpótolni fog. Meg kárpótol is. Van egy gyönyörű családod. Igen. Én
ezt mondhatom, hogy az élet nagyon sok mindennel kárpótolt, mert rengetegen vannak, akik szeretnek, akik kiállnak mellettem, barátok, közeli barátok, akik itt vannak, és örülök, hogy azt csinálom, amit szeretek. Igaz. A gyerekekre visszatérnék, hány évesek ők? A kislány 7 éves, a fiam pedig 4 éves. Szép nagy, és énekel valaki? Valamelyik veled? Szokott, mikor gyakorolsz? Szokott, igen. A kisfiamat Szabolcsnak hívja, ő automatikusan a kezébe veszi a mikrofont, mikor én beteszem az alapjaimat, és elkezdek énekelni. Kislányom, ő pedig táncol. De akkor nagyon ismerik a dalokat. Igen, és kislányom, mivel elkezdett énekelni, ő mondta nekem, hogy apa, én szeretnék zeneiskolába menni, hát most intézzük el, most lesz fölvételi neki a zenei iskolába itt Füleken. Úgyhogy remélem majd valamelyik kettő közül folytatja ezt a csodás pályát. Biztos bízok benne, hogy az úgy lesz, ha már most érdekli. Igen, nagyon-nagyon szeretik, érdekli őket. Hogyha van, mert nekem van itthon ilyen karaoke programom, hogyha beteszem, akkor ők automatikusan jönnek velem énekelni. Szoktam így délutánonként velük így foglalkozni, énekelni. Próbálhatnátok egy dal duettbe? Hát remélem eljön az ideje annak is, hogy egyszer közösen állhatunk színpadra, és akkor lesz egy duett. Hogy emlékszel vissza az első fellépésedre, amikor ugye úgy több ember előtt kellett énekelned? Nagyon izgultam. Nagyon? Igen. Az első fellépésemben nagyon izgultam, féltem, hogy elfelejtem a szöveget, féltem, hogy nem fogok tudni eleget nyújtani az embereknek, és jól sikerült. Na. Nekem az volt a legjobb benne, amikor a végén megtapsoltak. Mert tényleg egy előadó művész számára hatalmasabb dolog és értékelés nincs ezen a pályán, mint a taps. Így van. Mikor az emberek felállnak és tapsolnak, és azt mondják, hogy jó volt. Ez hatalmas erőt ad ezen a pályán. Ez a megtiszteltetés tulajdonképpen a munkáért. Igen. És közben Bende Melinda írta, hogy elnézést, hálásan köszönöm, hogy elmondtad ezeket, megismerhettek, akik még nem ismertek. Egy őszinte ember vagy. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm, és örülök, hogy megosztottam veletek ezt a történetemet. És akkor várjuk a kérdéseket, ha valakinek kérdése van, felteheti, és akkor én úgy gondoltam, hogy most gyorsan meghallgatunk egy dalt, és jövünk vissza. Jó. Én leszek a következő dalnak a címe, ha... Imádom, nagyon szeretem. Cserháti Zsuzsinak a leggyönyörűbb dala. Igen, és akkor indítom is. Én leszek, kirembe hozza majd az életed, és meggyőz arról, hogy még szép lehet, ha úgy akarod. Én megyek, ki földre hoz egy darab kék eget, kiírt a régi rosszat el. A gondolat én leszek, ki fogja majd a két kezed, ki téged jó felé vezet, ha engeded. Nélkül számomra sincs értelmesen. Akart, hogy én legyek a minden, és én leszek. Rendbe hozza majd az életed, és meggyőz arról, hogy mi
még szép lehet, ha úgy akarod. Én legyen, ki földre hoz egy darab kék eget, ki írt a régi rosszat, eldobod a gondolat. Téged jó felé vezet, ha engeded nélküled. Számomra sincs értelmesen benned. Akart, hogy én legyek a minden, és én leszek. És én leszek. És itt vagyunk újra, és látom, jönnek a kérdések, de még a zenével megyünk tovább. A család el szokott-e téged kísérni Budapestre? Igen, el szokott a feleségem. A gyerekek még elég kicsik hozzá, hogy megtegyenek egy ilyen utat, de viszont a feleségem föllépésekre, hogyha így megyünk, akkor eljön, elkísér természetesen. A szüleid mit szólnak hozzá, hogy énekes lettél? Anyum azt mondta nekem, hogy ez már nálam egy kicsit késői, de én azt mondom, hogy sose késő. Belenyugodtak, mert tudják, hogy szeretem csinálni. Tudják, hogy szeretem a közönséget, tudják, hogy szeretem ezeket a dalokat, ezeket a slágereket, és belenyugodtak. Most már meg vannak nyugodva. Hol lesz a gyerekek szoktak nekik mindig mondani, hogy apa itt volt, vagy apa ott volt. Úgyhogy gyerekek mindig szoktak így dicsekedni a nagyszülőknek. 2015-ös év, hogy tervezed? 2015-ös évet szeretnék rengeteg föllépést. Szeretnék sok embert megismerni, szeretném sok embernek még osztani azt a szeretetet, amit bennem van. A dalok által, akár saját dalok által, akár ezek által, a slágerek által. És élni az életet. Szeretve lenni. Van példaképed? Igen. Számomra a legnagyobb példakép, amit már mondtam nektek műsor elején is, Tolnai András és Horváth Gyöngyi. De akkor, amikor őket nem ismerted, ki volt? Így, mikor elkezdtél zenével foglalkozni? Cserháti Zsuzsi. Cserháti Zsuzsa. Igen. És az ő dalait énekled, vagy másét is? Éneklek Cserháti Zsuzsa dalt is, de viszont mások dalait is éneklem. Máté Pétertől éneklem a Te ott állsz az út végén című számot. És akkor jönnek a kérdések. Azért vannak a jó barátok, ez is Máté Péter dal. Igen, igen, igen. És amikor kocsiba ülsz, akkor is ilyen dalokat hallgatsz, vagy netán külföldi dalokat is? Külföldi dalokat nem nagyon szoktam hallgatni, de viszont a magyar dalokat igen. Ezeket a Sihel Feri dalait, Tilinger Attila dalait, ezeket a mulatósabb dalokat, de viszont Cserháti dalokat is. Szóval nekem mind a repertoáromban nagyon sok dal van, amit meghallgatok szívesen. És akkor zongorán játszol, ahogy az elején mondtad. Igen. Zongorán kezdtem el játszani. Csak most már eltelt egy kis idő, és nem hiszem, hogy tudnak zongorázni. Na. De viszont elég sokáig kerestem, és találtam most erre egy kollégát, úgyhogy, hogy Molnár Dominik, egy kiváló zongorista fiú, és elmúlt napokban beszélgettünk, és összebarátkoztunk, és megmondtuk, hogy megpróbálunk közösen alkotni valamit. Ezzel a fiúval. Ő készíti majd az alapjaimat is tulajdonképpen, és idők során itt fogom magammal hordani ilyen föllépésekre. Ő fog kísérni zongora kísérettel. Őnek is gyönyörű hangja van, és egy pár dalt már fel is tettem a Facebook oldalamra róla, és not tőle. Ő van otthon ezekben a jó roma zenékben. Aha, igen, azt láttam tulajdonképpen. Is. Úgyhogy ő segít nekem abban, hogy megtanuljam azokat a dalokat. De ő is ugyanúgy szereti ezeket a slangereket, amiket én mondok neki. Ő örömmel veszi, és már rögtön kattog a kis agya, hogy mit lehet kihozni belőle újat.
és úgy előállítani, hogy ez mindenkinek megfeleljen. Igen. Úgyhogy fantasztikus fiú. És van már rengeteg kérdés, de a zenei kérdést veszem ki először. Benne Melinda kérdezi, van-e kedvenc dalod, amit énekelsz? Kedvenc dalom? Van. Több is. De egyik közt, amit akarok mondani nektek, azért vannak a jó barátok. Ezt mindig el szoktam énekelni, és ehhez a dalhoz kerülök, akkor mindig minden barátomnak küldöm, akik tényleg mellettem vannak. Mert a barátság lényege, én szerintem fontos egy barátság. Ha tisztán működik az a barátság, és őszinte szívből jövő barátság, mindig az egyik a másikon segít, szerintem fontos. És ezt ebben is akarok üzenni, hogy ne felejtsük el, hogy mi az a szó, hogy barátság, mit jelent. Van sok barátod? Vannak, igen. De ezek előtt is voltak, de aztán idősorán rájöttem arra, hogy kik az igazi barátaim, kik állnak mellettem, és kik azok, akik hamisak. Uh-huh. És ez ott Szlovákiában, vagy itt Magyarországon? Itt Szlovákiában. Szlovákiában. Magyarországon rengeteg barátot szereztem, akik őszinte szívvel szeretnek, és én is őket ugyanúgy őszinte szívvel szeretem. És mindennapos, hogy csetelünk egymással, vagy hogyha van időnk, vagy ha valamelyikük rám ír, akkor én természetesen válaszolok nekik rögtön. De bármi gondjuk van, problémájuk van, akkor így a hétköznapi életben, és nekem is van időm, akkor el szoktunk így beszélgetni. Hisz erről szól a barátság tulajdonképpen. Igen, mert erről szólna sok esetben is. Hát igen, sok esetben, de viszont meg kell győzni az embereket valahogy, valami módon, hogy azért tudjuk, mi az a szó, hogy barátság. És ezt a barátságot tisztelni, becsülni kell, mert ettől hatalmasabb kincs nincs. Ez ugyanolyan, mint a szeretet. Igen. És Benne Melindának van egy másik kérdése. Mi a kedvenc nótád? Kedvenc nótám? Uh-huh. Tartalan. Tolnai András előadásában. Hát ez gyönyörű is ez a dal. Másik, ez nem nóta, de a szívdobbanás, ami nagyon megfogott. De tulajdonképpen nekem így, hogy kimondottan kedvencem, ez széles. Nem tudnák választani. De a tartalan, a szívdobbanás, ez nagyon megfog. Minden nap szoktál gyakorolni otthon? Igen, napi 4-5 órákat szoktam gyakorolni. Ez attól függ, hogy a gyerekeim hogy vannak, mert ha itthon vannak, akkor nagyon nehéz, de viszont délelőttönként attól függ, hogy ők délelőtt óvodában, iskolában vannak, akkor szoktam elővenni a dalaimat és tanulni. Magnóról engedem, mert igazért, és így gyakorlom. Időtől függ. Hát igen. Közben olvasom a kérdéseket. Szívós Évike kérdezte, és ki is még itten, Fábiáni Ibolya, hogy szabad időben mi a hobbid? Szabad időben? Családdal vagyok. A szabad idejémet úgy szoktuk csinálni, hogy mindig együtt vagyunk hétvégenként, mert nekünk is nagyon nehéz, mivel mi külön műszakra járunk a feleségemmel, ő éppen most éjszakára készül. Én jelenleg itthon vagyok, mert beteg vagyok, de így hétköznaponként nem nagyon szoktunk találkozni, egyik a másikat cseréli. Így, hogyha egy hétvégét együtt tudunk tölteni, akkor rögtön kimegyünk a szabadba, most már jön a jó idő, fogjuk a gyerekeket és megyünk. És akkor a hétvége csak a családomról szól. És Szívós Évike kérdezi, hogy hova szoktatok járni kirándulni a gyerekekkel, ha van idő? Hát ha van időnk, itt Szlovákiában rengeteg hely van így a környezetünkben, ahová el tudunk menni, de főképpen így a szabadban. Ahol szabadban, ahol a gyerekek tudnak szaladgálni, oda szoktunk elmenni. Vagy így el szoktunk menni vacsorázni a gyerekekkel. Szóval így messzebbre kirándulni még a gyerekekkel nem voltunk. A gyerekeket jobban az én szüleim viszik el magukkal. Uh-huh. Egy helyen laktok a szüleiddel? Igen, igen. Mink egy faluban lakunk, nem messze egymástól, és ők, édesapám egy Pozsonban dolgozik, édesanyám már nyugdíjas, de édesapám, mikor hazajön Pozsonból így szabadságra, akkor hogyha adja, és sikerül neki, akkor úgy intézi a dolgait, hogy a gyerekeimet és a unokáit elviszi. Szóval ők szoktak elmenni így Egerbe, Budapest mellett voltak nem régen.
Úgyhogy a gyerekek meg viszont ennek nagyon örülnek, mert kiszabadulnak tényleg, imádják a nagyszüleiket. Igen. Úgyhogy ezáltal is nagyon sokat köszönhetek a szüleimnek, mert ők segítenek nekünk abban, hogy a gyerekeknek legyen az életkora. Mert a mi munkánk nem teheti meg nagyon, hogy mink elmenjünk. Persze. Valahova így. Persze, hogyha jön a kéthetes vakáció, mert leszokott állni a gyár, akkor természetesen a gyerekekkel, hogyha tudunk, így elmegyünk közelebb valahova. A Tátrába voltatok-e már? Tátrába voltunk, igen. Gyönyörű, szép hely. Igen, valami sajnos, is sokat sajnos most volt egy olyan dolog igazán, hogy elpusztított ez a tűzveszély, ami ott volt. Már megint? De újra alakul minden tulajdonképpen. Gyönyörű hely. Voltunk, én a feleségemmel voltam 3-szor fönt. Na, csodálatos. Jókat lehet síjálni. Jó, na, ott még nem voltam. Nagyon jókat lehet síjálni. És mindent. Kikapcsolódani, friss levegőn lenni, nagyon fontos. Hát igen. Kikapcsolódást ad így a városi életből, abból a nagy hatalmas zajból, ami van, és egyszerűen csak a csönd vesz körül, természet, a fák, minden. Fantasztikus. És a kerti munkával hogyan szoktál kertészkedni otthon? Kerti munkával úgy alak, hogy nekem nincs kertem, mert anyuéknak van. Ők jobban mondva, de én a munka mellett nem tudok kertészkedni. Nagyon kimerít ez a munka, amiben mink dolgozunk, és nem jut időnk arra, hogy mink kertészkedjünk. Úgyhogy így alap dolgokat, amikkel, azt megvesszük így a üzletekbe. De be van vetve fűvel, és azt minden nyáron szépen nyírom. És nyáron pedig van egy nagy bazénunk, azt szoktuk kitenni hátra, és akkor a gyerekek abban szoktak fürdeni. Aha. Vannak ilyen nyári képek is föltéve a Facebook oldalra, az oldalamon is található, és akkor ezeket a akciókat leszoktuk fotózni, amik vannak. Utána nézek. Szívós Évike kérdezi, hogy szereted az állatokat? Van-e kutya, macska például? Szeretem az állatokat, a kutyákat, macskákat úgy szintén szeretem, nekünk nincsen, mert én a gyerekek miatt nem engedem. Mert volt már olyan dolog, hogy megharapta a gyereket kutya, de nem a miénk, és nem, egyszerűen nem engedem egyelőre. Majd ha nagyobbak lesznek, akkor lehet, hogy lesz egy olyan időszak, hogy ha kisfiú kutyust akar, akkor majd veszünk neki valamilyet. De amúgy így a szomszédokból, vagy így a úton szanaszét kutyák vannak, úgyhogy na, van belőle bőségesen. Sportolni szoktál-e? Még egyszer? Sportolni. Sportolni? Igen, úszni szoktam járni. Ha időm engedi, akkor elmegyek úszodába, és úszok. De másképpen így sem focizni, sem teniszezni nem szoktam, de úszást szeretem. Rengeteget úszok. És hogy bírod ezt a tempót, hogy a munka, a család, akkor itt az éneklés, minden nap 4 óra gyakorlás? Nehéz. Nehéz. Megmondom őszintén, hogy nehéz. Nagy akarat kell hozzá, és tudni azt, hogy mit csinálok. Nehéz. Van időszakom, mikor teljesen kimerülök, de viszont olyankor abba hagyom egy kicsit, és valami mással foglalkozok, úgyhogy ez időbeosztás. Eddig még mindig sikerült úgy beosztanom az időmet, hogy meg tudjam oldani a dolgaimat. Ügyesen beosztod az időt. Hát, igyekszem. Újvári Pálné Marika azt írja, hogy szomorú történetet meséltél el a fiatal korosztályodról. Szeretném kérdezni, hogy a jövődre tekintettel mi az, amit el szeretnél érni, akár magánélet, akár a zenei életbe? Mit szeretnék elérni? Nem vagyok sokra. Én tulajdonképpen... Én csak a szeretetet akarom osztani a zeném által, a dalaim által, és egészséget. Nincs így kitűzve célom, ez jön magától. Eredményeket akarok elérni, ez tulajdonképpen a zenei pályán, valamit magam után akarok hagyni a gyermekeim számára, hogy méltón büszkék lehessenek majd rám, hogyha felnőnek. És Vende Melindának is hasonló a kérdése, ha 3 kívánságod lenne, mit kérnél?
Három kívánság? Hát az első kívánságom az lenne, hogy becsületesen fölneveljem a gyerekeimet, példát mutassak nekik. Másik kívánságom legalább annyi szeretet legyen, amennyit én osztok, és több. Harmadik pedig egészség. Igen, az a legfontosabb. Az egészség a legfontosabb, hogy ezt a pályát, ezeket a dolgokat, amik vannak, ezeket végig tudjam vinni. Ezt kívánom, semmi más. És van még kérdés, de lejátszok egy dalt. A következő dalnak a címe Ma este. Jó. Ma este felmegyek majd hozzá, és mindent elmondok neked. Mióta kettőnk útja szétvált, még nem voltam veled. Ma este ott maradok nálad, és hogyha te is akarod, gyújts meg egy színes gyertyaszálot, abból mindent megtudok. Mindegy, hogy hiszed, nem hiszed, még ma is nagyon jó veled. Ott ezek nálad, ott te is vártad, hogy hát egy kis jelet. Ma este ott maradok nálad, és hogyha te is akarod, gyújts meg egy színes gyertyaszálot, ha ott maradhatok. Hiszed, nem hiszed, még ma is nagyon jó veled. Ott ezek nálad, ott te is vártad, hogy hát egy kis jelet. Ma este felmegyek majd hozzá, és mindent elmondok neked. Mióta kettőnk útja szétvált, még nem voltam veled. Ma este ott maradok nálad, és hogyha te is akarod, gyújts meg egy színes gyertyaszálot, ha ott maradhatok. És itt vagyunk újra, és akkor vannak kérdések. Szoktál főzni? Nem, nem szoktam, ezt a feleségemre bízom, de viszont segítek neki. És azt kérdezi, hogy Tóth Évike... Együtt szoktunk főzni. Tóth Évike azt kérdezi, hogy mi a kedvenc ételed? Mi a kedvenc ételem? Mi úgy szoktuk mondani, hogy aromata, ennek az összetevője az pedig egy olyan dolog, hogy bukta, káposzta és fokhagymás hús, és ez rétegesen van rakva egészen addig, míg a üvegtál meg nem telik. Beteszitek a sütőbe. Aha. Úgyhogy bukta, káposzta, bukta... most mondja a feleségem, hogy bukta, káposzta, meg hús. Na, hát ennyit értek én hozzá. De viszont nagyon finom. Ilyet még nem ettem, biztos finom lehet. Bende Melinda kérdezi, hogy nem próbálkoztál írni dalokat? Nem.
nem próbálkoztam írni dalokat, mert nincs bennem. Ahhoz ihlet is kellene, de most nekem jelenleg nincs. Nem szoktam írni dalokat. Ez az egy nincs meg, ez az egy tulajdonságom nincs meg, hogy írnék dalokat. No. És Huba Jánosnék Lárika műsorvezető kolléganő azt írja, ezt a receptet majd elkérném. Rendben, föl lesz téve a oldalra. Jó, nagyon szépen köszönjük, és akkor holnap mindenki ilyet fog főzni, vagy holnap szívesen. Mert tudod, mi úgy szoktuk, hogy mi rádiózunk közben, eszünk, főzünk, igen. És hízunk, és utána kínlódunk, hogy fogyni kéne, de utána tovább lapozunk. Közben jön egy újabb recept. Nekem ilyen gondom nincs tulajdonképpen, mert én akármit megeszek, én rajta nem látni. Na, de neked szerencséd van. Hát, ezek szerint igen. Hát, én nekem ilyen gondom még nem volt, mert de voltam is ezzel orvosnál orvosolni a dolgot, mert megmondtam az orvosnak, hogy hát drága doktornő, ne tessék haragudni, de nekem valamit írjon föl. Miért, fiam? Hát mondom, mert én nem hízok. Én megehetek egy egész oldalszalonnát, én nem hízok. Én megehetek bármit, én nem hízok. Azt mondja, maga olyan. Igen, az a típus. Úgyhogy ez volt a válaszra. Lehet, hogy majd 40 fele hízni fogsz. Lehet. Sose tudni. És akkor tévét szoktál-e nézni? Tévét, igen. Csak többnyire el szoktam rajta aludni. Na. Mert mire gyerekek lefekszenek, így hétvégén így a feleségemmel, hogyha együtt vagyunk itthon, akkor szoktunk nézni tévét, de vagy az egyikünk dől ki kimerültségbe, vagy a másikunk, úgyhogy tévénézés csak egy darabig van, egy pár másodpercig, mert mihent letesszük a fejünket, már alszunk. Hát igen, sokan így vannak vele. És akkor szól magának a tévé. Hát igen. És aztán feleszmélek hajnali kettőkor, hogy hoppa, hol vagyok, nem a helyemen, vagy leesek, mert nekünk van egy ilyen sarokkanapé, és olyankor beszoktam verni a fejem, és akkor hoppa, akkor be kellene menni a hálószobába aludni. Úgyhogy ez a hajnali 2-3 körül jön elő. Milyen típusú ember vagy? Babonás? Nem hiszek a babonákban. Én abban hiszek, amit látok. Na, így igaz. Én ebben hiszek, én nem hiszek más dolgokba. Meghallgatom más véleményét természetesen, de én azt szerint élek, hogy amit látok, én annak hiszek. És közben benne Melinda írja itt, hogy ezt a receptet én is kérem, na nem a hízást. Jókat lehet belőle amúgy lakmározni. Na. Nagyon finom, a gyerekek is szeretik. A feleségem két tálal szokott csinálni, úgyhogy mind a kettő el szokott fodni. Úgyhogy nagy keletje van. De természetesen mindenkivel megosztjuk ezt a receptet, és holnap látható lesz a oldalatokon is, a Joker Radio oldalán. Nagyon szépen köszönjük, és veled úgy elszaladt ez az idő, hogy én már lassan egy órája, hogy beszélgetünk, és szeretném megkérdezni tőled, hogy mi az, amit el szeretnél mondani, és nem beszéltünk róla. Ha van valakinek kérdése, még nyugodtan fölteheti, bármire válaszolok. Még azt hiszem, mindenről beszélgettünk tulajdonképpen. De hogyha valamelyik hallgatónak van valamilyen kérdése, én szívesen várom a kérdést, és szívesen válaszolok. Akkor várjuk a kérdéseket, és elmegyünk, meghallgatunk egy dalt. Méghozzá a dalnak a címe Mindig kell. Egy jó barát, igaz? Ezt is így van, mindig kell egy jó barát. És akkor indítom is. We'll be right back.
Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, aki bátorít, hogyha félsz. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, kinek minden elmesél. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki a mélyből berepít. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki a bajban megsegít. Csodát látni, jobbá válni, barát nélkül nem lehet. Emlékezni, tervet szőni, barát nélkül nem lehet. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki csak érted, mondd velem. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki csak érted, mondd velem. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, aki vigaszt nyújt neked. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki csak érted, van veled. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, aki vigaszt nyújt neked. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki csak érted, van veled. Csodát látni, jobbá válni, barát nélkül nem lehet. Emlékezni, tervet szőni, barát nélkül nem lehet. Egy barát, mindig kell egy barát, aki sokszor elkísér. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, aki minden elmesél. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, aki bátorít, hogyha félsz. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, kinek minden elmesél. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki a mélyből berepít. Mindig kell egy barát, mindig kell egy barát, ki a bajban megsegít.
És a Joker Rádió is jöjjön. Itt vagyunk. Na, Joker Rádió, hova menjen a Joker Rádió? Mert közben itt a háttérben beszélgettünk, hogy van egy meglepetésed. Elmondod a hallgatóknak? Van egy meglepetésem, igen, most tudtam meg pár másodperccel a feleségemtől, mivel nem tud titkokat tartani. Mivel beszéltem nektek, hogy szeretnék itt Szlovákiában is egy koncertet szervezni, de nem tudom mikor és hogy. Hát ebben most nagyon meglepett. Hát elmondom a nagy közönségnek, hogy feleségem itt Szlovákiában május 31-ére tervez egy bemutató koncertet, és erre nagyon sok szeretettel várunk mindenkit. Köszönjük többet, szépen! Többet nem mond, azt mondta, mert van meglepetése, többet nem mond, úgyhogy ennyi információt tudok nyújtani én is a Joker Rádió hallgatóinak, hogy május 31-én megismerhetnek személyesen is itt Füleken, kerül sor erre az ünnepségre. Köszönjük szóval szépen! Együtt fogom ünnepelni a nagy közönséggel a születésnapomat. Köszönjük amiért, szépen! Amit én itt személyesen szeretném megköszönni a feleségemnek. És köszönjük neki, és élünk majd a lehetőséggel. És két éve éneklek, persze természetesen ezt is megünneplem. Na, pontosan két éve, így május lesz. Igen. Is. Na. Hát novemberben lesz két évi, hogy a pályán vagyok, de már hogyha megadatik a lehetőség, akkor itt megünnepeljük. És nagyon sok szeretettel várlak benneteket is. Köszönjük szépen. És Huba Jánosnék Lárika kérdezi, hogy kivel szoktál jönni Budapestre? A feleségemmel. És ha a gyerekeim kicsit fölnőnek, akkor őket is viszem magammal természetesen bemutatni, mert elég sokan szeretnék megismerni a gyermekeimet is. És közben kaptam itt egy privát üzenetet a Tóth Évikétől. Azt írja, hogy ez az étel, amit mondtál, ez a romatál, a bukta? Az igen. Micsoda? Az a bukta, ami nálunk? Krumpli. Ja, úgy mondják, hogy krumplis tészta. Aha. Mert nálunk a bukta... A krumplit össze kell törni a liszttel, és akkor ezt kell beletenni a üvegtalba. Meg kell dagasztani egy cseppet is a üvegtalba. Hogy mondod? Jaj, a feleségem. Nem, mert mi a buktára nálunk más, van egy bukta, az egy ilyen kelt kalács. A feleségem úgy mondja, hogy meg kell törni a liszttel a krumplit. Aha. Úgyhogy ebből lesz az a bizonyos bukta. Úgyhogy nem az a bukta, amire a hallgatók gondolnak. És köszönjük szépen a választ az Évike. Közben nem elind a felrakott fotót, lagzis fotó, és azt írja, ez bizony nem rég volt, vagy rég volt? Ez a fotó, ami fölkerült, ez lagzinkról. Ez hány éves? Most lesz 7 éve, hogy együtt vagyunk, úgyhogy 7 éve történt, hogy házasok vagyunk. 7 évvel ezelőtt történt meg ez a nagy nap, amikor egymásnak hűséget esküdtünk, és azóta is tart. Ez így is legyen még 100 évig. Azt kívánom így. Nektek. Köszönjük szépen. Újvári Pálné Marika kérdezi, hogy bevásárlás ki szokta intézni nálatok? Te vagy a párod? A párom. Párom, ővel szoktunk elmenni, beülünk a autóba, bemegyünk a városba, és ami kell neki, akkor ő bevásárol. Ő nagyon jó be tudja osztani a pénzt. Na. Az nagyon jó dolog. És hasznosan. És ezt akkor... is hozzá kell tennem. Na, ez így igaz, az a leglényeges, hogy hasznosan. És akkor még egyszer megkérdezném, mi az, amit el szeretnél mondani? Jutott-e valami eszedbe, és nem kérdeztem? Jaj, most kaptam meg, szeretnék gratulálni tulajdonképpen Tolnai Andrásnak, mert most nemrég kapta meg a kitüntetést. És ez szívből gratulálok neki, és örülök, és remélem, hogy még nagyon-nagyon sok ilyen siker lesz, amit ezen a pályán el tud érni. Rengeteg vastapsot kívánok neki. Én is gratulálok a Tolnai Andrásnak tiszta szívemből, de milyen kitüntetés is ez, mert lehet, hogy van olyan hallgató, aki remélem, tudja. El tudom neki mondani majd személyesen is. Milyen kitüntetés kapott? Mert lehet, hogy nem tudják. Mindenki, vagy nem látta a Facebook megkapta oldalt. Az arany érdemkeresztet. Hát gratulálok. Megérdemelte, én úgy gondolom, hogy megérdemelte az András. Igen.
Igen, teljes mértékben megérdemelte, mert rengeteget letett az asztalra ezek előtt is, és egyszerűen csoda, amit ő végez ezen a pályán. Igen. És fantasztikus, mikor előadási módjával el tudja varázsolni a közönséget. Így igaz. Én is szeretem nagyon a dalait, meg Andrást is. Igen. Újvári Pálné Marika kérdezi még, szeretsz-e kerékpározni? Szeretek kerékpározni, igen. Szeretek, volt is kerékpárom, csak elromlott, de viszont igen, szoktam kerékpározni, hogyha időm engedi. A kisfiam most tanult tulajdonképpen, most tanul biciklizni, kislányom is most kapott biciklit, és együtt szoktunk így bicajozni. Család együtt, az nagyon jó, a hétvége. És akkor hát elfutottunk az időbe. Hát nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk, és megismerhettünk közelebbről, és további sok sikert kívánok neked, és érd el az álmaidat. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem veletek, és köszönöm ezt az estét minden Joker hallgató rádiónak. Elnézést. Minden rádió hallgatónak, aki hallgassa a Joker rádiót. És kívánok mindenkinek sok-sok szeretetet. Köszönjük. Ez a lényeg, szeretet. Szeretni, szeretni, szeretni. Köszönjük szépen, és ha... Én köszönöm, hogy itt lehettem. Jönnek és az további új jó szórakozást kívánok minden Joker rádió hallgatónak. Köszönjük, és ha jönnek az új dalok, akkor remélem, hogy megkapjuk őket, és természetesen tudjuk itt játszani. Készen lesznek a dalok, akkor megkapjátok tőlem. Jó, köszönöm szépen. És akkor a következő dalnak a címe pedig Gyöngéden ölelj át. Nagyon szép szám. Köszönjük, és akkor további szép estét neked és a családodnak. Nektek is. Szia. Nagyon szépen köszönöm. Szia, szia. Sziasztok. Jöjj ide leját és ringos szerem, hadd mondjam halkan el, ne hallja senki sem. Haza talál hóbor szívem, gyöngéden öle át és ring a szerem. Húszagú szél fújja, hogy szerelmesen ketten vagyunk. Nem érhet engem semmi rossz, ha átölelsz. Nem várok választ mástól, hogyha te felelsz. A nagy világ te vagy nekem, gyöngéden ölelj át és ring a szerem. Semmi rossz, ha átölelsz. Nem várok választ mástól, hogyha te felelsz. A nagy világ te vagy nekem, karodba zárva már a célba érkezem. Felé sodort az élet, a saját árnyékomtól sosem félek. Bármi történhet a nagyvilágban, jó kedvemet elveszteni sosem fogom. Mint minden olasz szeretek hinni, enni, a bajra orvosság egy jó spagetti.
mindenhol megtalálom azt, amitől hétköznap is ünnepi a hangulatom. És újra itt vagyok, buongiorno Maria, az ember mindenhonnan visszahívja, buongiorno Dio, szerelmem mindig tiéd. Imádok útra kelni, vidámon énekelni, akárhol járok, szívemből áradott dal az ég felé. Imádok útra kelni, vidámon énekelni, akárhol járok, szívem Itáliáig dobom. Engem már sok felé sodort az élet, ezért a jég hátán is jól megélek. Bevallom néha-néha, összeszorul a szívem, a tengerpartra gondolok. Nekem nincs nagy kedvem jönni-menni, a bajra orvosság egy jó pianti. Hangszerem felkapom és énekelek, rossz kedvemet percek alatt elzavarom. És újra itt vagyok, buongiorno Maria, az embert mindenhonnan visszahívja. Buongiorno Dio, szerelmem mindig tét. Imádok útra kelni, vidámon énekelni, akárhol járok, szívemből áradott dal az ég felé. Imádok útra kelni, vidámon énekelni, akárhol járok, szívem Itáliáért dobom. Köszöntöm a kedves rádió hallgatókat, a Joker Rádiót hallgatjátok, a mikrofonnál még mindig a Sufit, és szép estét kívánok mindenkinek, és köszönjük szépen még egyszer is Dodi Mihálynak, hogy itt volt velünk, és megismerhettük közelebbről, és megyek is tovább. A következő dalnak a címe, legtöbb ember ott hibázza el. Ember ott hibázza el, hogy néha-léha álmodozni mell. Hittettem én is, vesztettem én is, de bármi várt, nekem megértem mégis. Én nem tudom, mi lesz a holnapon, de büntetésem büszkén vállalom. Engem is megcsalt egy déli bár, de most mi lesz, hogyan tovább? Egy visszaútnak mindig lenni kell, talán most nem hibázom el. Több ember ott hibázza el, hogy néha-léha álmodozni mer. Így tettem én is, vesztettem én is, de bármi várt, nekem megértem mégis. Én nem tudom, mi lesz a holnapon, de büntetésem büszkén vállalom.
engem s megcsal egy déli bál. De most mi lesz, hogy am tovább? Egy szótnak mindig lenni kell, talán most nem hibázom el. Talán most nem hibázom el. Talán most nem hibázom el. Nagyon szép dalt hallottunk, gratulálok a Misinek, és a következő dalnak a címe Ott állsz az út végén. Hosszú-hosszú évek emléke összefűz veled. Mennyi-mennyi mindent köszönni tartozom neked. Tűb úton járok, sajnos néha én de bárhová megyek, te ott állsz az út végén. Mindent megbocsájtasz, és mindig jót akarsz nekem. Hogyha néha bántlak, te akkor is jó vagy velem. Bárhová megyek, te ott állsz az út mentén. És boldog vagyok, hogy veled élhetek, és örülök nagyon neked. Hisz minden elmúlik, a bánat, az öröm, s ott te mégis vagy, köszönöm. Hosszú-hosszú évek emléke összefűz veled. Mennyi-mennyi minden köszönni tartozom neked. Tűv úton járok, sajnos néha én. De bárhová megyek, te ott állsz az út végén. Sajnos néha én. De bárhová megyek, te ott állsz az út mentén.
bárhová megyek, te ott állsz az út mentén. Joker Rádió, bárhol, bármikor, tűrünk nektek. Itt a Joker Rádió, és a Sufit halljátok még mindig, és megyünk tovább Dodi Mihály dalaival és a Karolinával. Bele álmodtam, róla álmodtam az éjjel. Halkan suttogtam, ne vicsuttogtam, Karolina. Arra gondoltam, milyen jó lenne, Karolina, hogyha itt lennél, de nem mindig, ó, Karolina. Veled alszom el, veled ébredek, Karolina. Ilyen szűk kislány nincs a világon, mint Karolina. Karolina, Karolina, úgy várva. Karolina, Karolina, úgy várva. Gyere el hozzám, gyere el hozzám, és soha többé ne hagyj el. Karolina, Karolina, jöjj el. Veled álmodtam, rólad álmodtam az éjjel. Halkan suttogtam, nem így csuttogtam, Karolina. Arra gondoltam, milyen jó lenne, Karolina, hogyha itt lennél mindig velem, ó, Karolina. Veled alszom el, veled ébredek, Karolina. Ilyen szép kislány nincs a világon, mint Karolina. Karolina, Karolina, úgy várva. Karolina, Karolina, úgy várva. Gyere hozzám, gyere hozzám, és soha többé ne hagyj el. Karolina, Karolina, jöjj el. Karolina, Karolina, úgy várva. Karolina, Karolina, úgy várva. Gyere hozzám, gyere hozzám, és soha többé ne hagyj el. Karolina, Karolina, jöjj el. Karolina, Karolina, jöjj el. Karolina, Karolina, jöjj el. A Karolinát hallottuk, és utána pedig a Petroleum lámpa. Fényes porcelán, és itt áll az ungarán egy fényes rég-rég-rég-rég lámpa. Talpán zöld betű, én vagyok a fény, a tűzhozlás az éjszakában. Petróleum lámpa, milyen szép a lángja. Kímlelt éjeket, sok lepkét megégetett, és tűnt-tűnt sok-sok hazugságot. Száz évre lépett, ismeri az életet, és érti a nagy világot. Petróleum lámpa, milyen szép
lángjon. Bámulsz, hogy mi van, nézd el, mint a moziban, és két szép szemedben táncol. Mert rólam lámpa, milyen szép a lángja. És elérkeztem az utolsó dalhoz, és még egyszer köszönjük szépen a Dodi Misinek, hogy itt volt velünk, és megismerhettük, és köszönjük szépen a dalokat, és további sok sikert neki, az utolsó dal pedig Azért vannak a jó barátok. Azt is csőt felszárítani, úgysem tudod. A szelet megfordítani, úgysem tudod. Újait közlakol, úgy száll, mint szürke pont, és a perc hogy el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézi egy pázok alkonyon. Az álmot meg nem álmodni, úgysem tudod. Érzést elhallgattatni, úgysem tudod. Újjait köztokon, úgy száll, mint szürke pol, és a perc hogy el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézi egy fázós alkonyon. Elvesztett álmot, visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézi egy fázós alkonyon. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok,
hogy az eltűnt boldogságot visszaidézi egy bázus alkonyú. Visszaidézi egy bázus alkonyú. Visszaidézi.